Yusuke Urameshi váratlanul életét veszti, amikor megment egy kisgyereket. Ahhoz, hogy visszatérhessen az élők közé, próbatételt kell kiállnia. A túlvilág vezetője Botán elviszi Koenmához, a túlvilág urának apró fiához, aki egy tojást ad neki. Yusuke feladata az, hogy kiköltse a tojást, de ha rossz érzéseket sugároz felé, egy szörny kell ki belőle. Kettőn áll a szeretet. Ha csak rajtam múlik a dolog, nem fogom hagyni, hogy felfaljon ez a szörnyű szellemlény. Kizárólag rajtad múlik. Ezentúl csupa jót kell cselekedned, Yusuke. A fenébe! Ki nem állhatom azokat, akik folyton azt hajtogatják, én csupa jót cselekszem! Ide hallgass. Ha nem változtatsz a gorombaságodon, sohasem térhetsz vissza az életbe, jegyezd meg. Bla bla bla! Koenma írta elő nekem ezt a próbatételt a tojással. Utálom ezt a kis... Jól gondold meg, miket mondasz Koenmáról. Mit érdekel, úgy sincs a közelben! Az igaz, de egy nyomozót küldött utánad, hogy megtudja, miket csinálsz az élők között. Nyomozót küldött utánam? Miféle nyomozót? Mindjárt itt lesz. Sziasztok! Hát te meg ki a csuda vagy? Én vagyok a nyomozó. Kicsoda? A nyomozó? Hé, te vagy a nyomozó, akit Koenma küldött ide. Igen, Sayaka vagyok. És elárulnád, hogy mit akarsz kinyomozni velem kapcsolatban? Nem mondhatom meg. Szigorúan titkos. Yusuke, megmondanád, kit szeretsz a legjobban a világon? Tessék, micsoda? Mi a csodáról beszélsz? Egy Keiko nevű lányról. Keikóról? Ő csak egy gyerekkori jó barát, semmi több, nem a barátnőm, semmi közöm hozzá! Ott megy Keiko. Igen? És melyik a három közül? A középső, a barna hajú. Alig tudom elhinni, hogy egy ilyen csinos, kedves és barátságos lány, mint ez a Keiko. Mit nem tudsz elhinni? Nem tudom, vajon Keiko komolyan akarja, hogy Yusuke visszatérjen az életbe? Ha? Ha a körülötted élő emberek nem vennék jó néven, hogy te visszatérsz közéjük, akkor nincs semmi értelme, hogy feltámadja szellemi létből. Nem mondj nekem ilyen kacifántos dolgokat, nem érdekel, úgysem értem. Még azt sem tudom biztosan, hogy Keiko teljes szívből szeretnie, hogy visszatérjek az életbe. Szeretné, ha visszatérnél. Állandóan nyaggat. Fontoskodó és kötelességtudóképpel azt hajtogatja, Yusuke, sokkal rendszeresebben kellene iskolába járnod. Talán csak azért akar újra az élők között tudni, hogy megint nyaggathasson az ostobaságaival. Na de kérlek, Yusuke, ne mondj olyasmit, amit valójában nem is gondolsz komolyan. Sayaka, ne higgy neki, most csak zavarban van. Igenis, nagyon szereti Keikót. Botán, te meg ne juss bele az orrodat mindenbe! Ezzel azt akarod mondani, hogy nem szereted Keikót? Áruld el, Yusuke! Nem látom egész tisztán a viszonyokat. Azt hiszem, alaposabban meg kell vizsgálnom a helyzetet. This is my youngest son. There are 4 people in my family. Here is Harry with his wife and children. Oh, wonderful. Perfect, Miss Keiko. Very good. Keiko, ha megkérlek, megmutatod a matek leckédet? Nem, egyedül kell megcsinálnod. Keiko, segítenél nekem? Nem tudom megoldani. Hadd nézzem. Keiko ügyes, okos lány, mint amellett remekül sportol. Népszerű a barátai között. A Yusuke és a Keiko között lévő szerelem egyoldalú Yusuke részéről. Micsoda? Itt jön egy jóképű diákfiú. Szia, Keiko! Van néhány perced a számomra? Persze. Amióta ebbe az iskolába járok, folyamatosan csodállak téged. Az az igazság, hogy csak te jársz a fejemben. Mondd, nem akarsz a barátnőm lenni? Mellettem jó dolgokban lesz részed. Sajnos nem megy. Miért nem?
Csak nem azt akarod mondani, hogy van valaki az életedben. De igen, van. Ez nagyon szép volt Keikótól. Yusuke, te vagy a legszerencsésebb fiú a világon! Ne vonj le elhamarkodott következtetéseket, Keiko nem is mondta meg, hogy kit szeret. Miért vagy ilyen megátalkodott? Tudom én jól, hogy ti ketten szeretitek egymást. Még ilyet, elég különös feltételezéseid vannak. Földi nyomozásom során megállapítottam, hogy Yusuke fülig szerelmes Keikóba.